Üdvözlök mindenkit a legújabb Minecraft videómban. Igaz, az előző részekben nem szoktam mondani, hogy hányadik rész. De most elmondom, ez a 7. Mert egyébként mindig a fejemben tartom, csak nem szoktam mondani, mint más. Jó van, most nem tudom, mit csináljunk. Egy kicsit laggolok sajnos, de viszont azért elfogadható. Na várjunk, elég sok vasam van, úgyhogy el is kezdem most a készít. Azért a barkácsolást belőle. Na jó, most csak egy vas lok. Üst. Szívesen csinálnék, de még nem tudok varázslatot, mert nincs hozzá semmi. Úgyhogy lesz egy vas mellett. Na, hogy nézek ki? Dum. Jó. Akkor most ideje ki mennem. Persze, hogy most megy le a nap, de szerencsére már van ágyam. Mi az, hogy csak éjjel aludhatok? Jó, közben nézzük ezt a naplementit. Oh my god! Ajánlom. Nem olyan többször nem fagy be. Szó szerint a víz. Na végre, aludhatok. De egyébként észrevettem, hogy mikor lehúgyom a szemem, ott marad az 5-ös szám. Vagy nem csak 5-ös, hanem bármelyik szám. A kardomat tuti, hogy már most tudom, hogy el fog törni valamikor. Mondjuk most is akár. Áú. Ez fájt. Egyébként még nem kaptam választ arra, hogy új videót kezdjek, vagy hogy új sorozatot kezdjek, vagy a réginél maradjak. Remélem, mi hamarabb kapok rá választ rá. Mindegy, hogy melyik videóhoz írjátok oda a választ, csak az én videómhoz írjátok, és nem máshoz. Mert furcsa lenne. Ne gyere nekem, vagy véged. Sőt, inkább most. Elszóval tűnt. Itt vagy. Ne fuss el! Nem bántalak, csak lenyeslek téged. A franc, nem neki kéne mondani. Előbb meg kéne csinálnom. Nem sok értelme van, de lehet tudni. Nagyon gyors vagyok. De amint folytatjuk a bányák fölkutatását, ez lesz a következő. De, ahogy mondtam, eddig csak bányákkal foglalkoztunk, most valami mást is fogunk csinálni. Mondjuk most tényleg föl fogok fedezni dolgokat. Mert eddig, amikor elindultam fölfedező útra, találtam egy bányát, és abba is hagytam ezt az utat. Megbetegedtem. Jaj, de rosszul érzem magam. Ilyenkor még olyankor is megy le a kajánk, amikor nem csinálunk semmit.
Na, végre elmúlt. De egyébként igazából nem voltam beteg, csak úgy megcsináltam. Tehén! Nem igaz, le akar lökni a fáról a tehén. Nekem most kell a fa. Mert ha egyszer elindultam, legyen is értelme. Szén is van ott. Van otthon bőven színem, de pont elfelejtettem magammal húzni. Na, a fagyos biomokból azt hiszem kijutottunk. Jó tisztelek azért. Most hiszem el tudni, hogy mivel van dolgunk. Mert szerintem egy hosszú utazáson veszek most részt. Mindig amikor fel akarok ugrálni, inkább lefele jutok, nem fölfele. Vagy ez csak alul van és megint ugyanaz a biomobil. No. Vagyis nem. Néha használok angol szót is viccből. Eljutottam újra a havas pályomig. Ja! Azt hittem, hogy épp hogy megúszom, de nem. Ez nem lesz egy könnyű. Na, egy jó nagy hegyre jutok föl. Látjátok, hogy most átváltottam normálba. Jó, akkor biztonságosan lejövök. A hegyre. Hogy egyszerűen leugrok róla. Jó, most jobban kell vigyáznom. Mert nem akarom azért nekem megkockáztatni. Mert most sem nagyon történik, sőt egyáltalán nem történik, mint kevés a kajám. Még futni sem vagyok képes sajnos. Jól van. Kaktusz. Kaktuszfalhoz jó lesz. Sőt, mi több. Új bájom. Sivatag bájomban vagyok. Értitek, Sivatag City. Na jaj, ha a sárga csíkot láttok, akkor nem álltam a hogy mondjátok? Hagyjuk meredéket keresni. Na végre ki tudtam mondani.
Ezek a hangok egyáltalán nem biztatnak. Sőt, inkább kiakasztanak. Tudjátok mit? Most itt lesz a házam. És lehet, hogy csinálok itt bányát is, hogy meg tudjam nézni itt alul. De ha dungeonban futok, akkor nem tudom, mit mondok. A dungeonokban van negatív és pozitív tulajdonság is. Jó hír. Van jó és rossz benne. Ha találunk dungeont. A jó az, hogy jó sok cuccot találni, meg használhatunk szöncsapdát is belőle, hogyha elég közel van a spawnpontunkhoz, vagy a házunkhoz. Igaz, az általában a házak a spawnpont közelébe szoktak építeni. Nagyon megy le a nap, úgyhogy nem ártana sietnem. Lehet, hogy még ezt a házas részt megcsinálom, aztán lépek ki. A következő részben lehet, hogy csinálok egy bányát ide a házba, hogy meg tudjam, honnan jönnek ezek a hangok. Igaz, ez már megint úgy hangzik, mint a bányákkal foglalkoznánk. Tűnj el innen! Nem elég. Nem megy a nap. És még a bárányok is idegesítenek itt. Ne idegesítsetek, vagy szemben végetek. Jó. Szerintem ennyi. Itt eddig megszállásolok, amíg el nem megyek az éjjel. Na. A következő részben megtudhatjuk, honnan jöttek azok a hangok. Meg minden más. Addig is. Sziasztok!